Sziasztok, itt Géhun, itt lenne a unboxing videó, csak egy 2 nappal kaptam meg, 2 nappal később kaptam meg. Ugye arról szól egy unboxing videó, hogy kicsomagoljuk a csomagolásából, de hát már kicsomagoltam sajnálom. Na de még a tokkot belül nem néztem meg. 4 limited edition. Széria. Mini térkép. Ez akkor sokat fog szerintem segíteni. Megmutassa, az hol vannak az állatok, milyenek a helyek, milyen Himalája, hegység, és a helyek, rádiótornyok, erődök, van több. Ja, ez egy ilyen ezt a kodat inkább elrejtem. Takkal jó. Kiskony. Angol magyarban biztos nincs. Season Pass. Itt a kódot, csak nézzétek meg. És úgy látom, itt a hörk van rajta, vagy hurk, nem tudom, hogy kell kérdeni a vétel. Egy is rajta van a kód. Így, Far Cry 3 is benne volt a hurk, csak ott valami majom business DLC-be volt benne, ezt nagyon szeretném. És a kiskönyv. Na, ezt így fullosan megkaptam. Ez jó. Na oké, ennyi lenne a videó. Sziasztok!